Ugye most a Vintage Galériában megtekinthető Ősz Gábor képek a falon, Pictures on the Wall című kiállítás, ami abban a szempontból is egy nagyon izgalmas esemény, hogy bizonyos műveket, mint akár a mellettem látható monumentális festményt most láthat a közönség az első alkalommal egy nyilvános kiállításon. Másrészt pedig nagyon izgalmas visszatekinteni Gábornak az 1990-es évek elejé tevékenységére, 91 vagy 93 körül festett alkotásaira. Egyik oldalról visszatekinteni arra, amit akkor csinált, másik oldalról pedig megnézni azt, hogy mindaz, ami azóta történt, mindazok a művek, amiket azóta alkotott, hogyan kapcsolódnak azokhoz az alapproblémákhoz, amelyek közül nagyon sok minden már ezeken a korai, vagy korainak mondható, ha fogalmazhatok így, korainak mondható műveken megjelentek. Én most nem készültem konkrét kérdésekkel, inkább egy-egy kulcsszót írtam ki magamnak, jegyeztem fel ezekkel a művekkel kapcsolatban, amelyek ugye önmagukban is egy kicsit képletszerűen képeznek le bizonyos alapproblémákat, lényegében a festészet alapproblémáit, a képalkotás alapproblémáit, mit jelent a kép, és mit jelent a különböző médiumokban egymás mellé rendelt kép, mit jelent látni a képet, és mit jelent rákérdezni a képre, akár képalkotó személyként, akár értelmezőként. Ugye Gábor bizonyos szempontból is, hiszen nagyon fontos részét képezi az alkotói gyakorlatának a teoretikus reflexió, ezekhez a művekhez is írt egy egészen elképesztően izgalmas, poétikus szöveget, amely most is olvasható a kiállításhoz kapcsolatban, és hát persze nagyon sok mindent feltettem már máshogy lát, vagy másképpen gondol, mint akkor, de nagyon sok kérdés viszont azt gondolom, hogy akár egy általánosabb érvényben is érvényes lehet a művészetére. Én a beszélgetés kiinduló pontjául az első, vagy az egyik első kulcsfogalomként magát a festészetet választanám, és ehhez mellé, vagy emellé rendelném az új festészet fogalmát is, hiszen 2023-ból visszatekintve sokak számára akár még meglepő is lehet, hogy a Gábor az új szenzibilitás kiállításokon jelent meg először egy szélesebb művészeti köztudat számára, és hát az ő alkotói praxisa nagyon rövid ideig is, de mégis az új festészetből indult ki, és amit itt látunk, ha jól értem, egyfajta eltávolodás is az új festészettől, de mégiscsak valami módon a kiinduló pont az volt. És az első kérdésem ez, hogy hogyan is indult a festői pályád, és hogyan kapcsolódtál az új festészethez, illetve hogyan alakult az ettől való eltávolodásod így a 80-as évek második felétől a 90-es évek elejéig? Na hát, igen, festő voltam, festőnek indult a pályám, festészetet már amennyire ezt tanulni lehet, végeztem az akadémián, akkor még akadémiának nevezett intézményben, úgyhogy ilyesfajta gyakorlat volt hozzám a legközelebb álló. Már ebben az időszakban is voltak olyan természetű kísérletek, amik nem kifejezetten a festés fogalomköréhez tartoztak, már amennyire a festést fogalomnak lehet nevezni. Ugye én majd, hogy akkor kezdtem a főiskolát, amikor ez az egész dolog már zajlott javában, nem Magyarországon, de zajlott. És akkor ugye, mint ugye általában, akkor ilyen kapkodós hangulatban az itteni művészet próbált reagálni erre a jelenségre, és hát, És ha tovább lépünk ezekre a művekre, illetve a Képek a falon sorozatra, ami pedig már inkább a 90-es évek eleje vagy 80-as évek vége
Hogyan írható le ez a folyamat, ahogyan eltávolodtál sok szempontból az új festészettől, bár ez továbbra is egy festészeti diskurzuson belül képzelhető el, mint gondolkodásmód, mint képalkotói eljárás. Hogyan jutottál el ehhez a nagyon sok szempontból konceptuális szemléletű, a tautológiákra épülő, vagy tautológiákra épülő és építő, a kép miben létét tematizáló gondolkodásmódhoz, amit én leírnék akár úgy is óvatosan, mint a festészetnek egyfajta konceptualizálását, ezen a ponton még festészetként, de mégiscsak konceptualizálás ebben az értelemben. Mi volt a döntő lépés, ahogyan kvázi kiléptél abból az új festészeti gondolkodásmódból, és beléptél ebbe? Gondolom nem volt egy éles váltás, de mégis egy folyamat lehetett ez. Igen, hát ez egy folyamat. A folyamatot tulajdonképpen nagyon nem tudom konkretizálni, tehát itt nem csak folyamatos gondolati váltások, ütésváltások követték egymást ebben a folyamatban, hanem itt voltak ilyen, ha úgy tetszik, akciószerű kaszabolások is, aminek még tehát akkor az ember nem nagyon meg. érezte meg a jelentését, csak folyamatos kísérletezés következett be, ami mondjuk úgy, hogy inkább a környezetemben, nem a közvetlen környezetemben, hanem az a művészeti közeg, amit én magaménak vallottam, ugye az változott, és arra valamilyen fajta reakció, vagy ellenreakció következménye volt az, hogy ugye ez itt, ha mondjuk az én generációmat veszem alapul, ugye ez bizonyos fajta nagyon különböző embereket tömörített azáltal, hogy valami nagyon hasonló dologgal foglalkoztak, amit aztán az idők során kiderült, hogy azért mindenki egy ilyen más irányt vett. Tehát ez egy ilyen kiinduló pont volt a számomra, de mondjuk ne felejtsük el, hogy ja, igen, miközben az ember látott David Salt, vagy Julian Schnabelt, vagy a német Heftige Malereit, vagy mondjuk csak hogy a legfontosabbakat rám nézve fontos képeket, vagy festőket, vagy festői gesztusokat említsem. Voltak kísérletek arra nézve, hogy nem is az, hogy kiszabaduljak ennek az anyagszerűségnek a környezetéből, hanem inkább az, hogy megmutassam azt az aspektust, hogy ez nem csak a festészetre vonatkozik, hanem minden a képpel való foglalatosság vagy fogalomkör, az tulajdonképpen ebbe beletartozik. Majdnem, hogy azt mondhatnám, odáig, addig a pillanatig, holott, ha ránézek ezekre a képekre, mégis az jut eszembe, hogy itt van egyfajta nagyon érzelmi, drámai aspektus, tehát ha úgy tetszik, nagyon romantikus szempontokból megközelített kifejezés. És mit értesz drámai aspektus alatt? Hát például, ahogy megvan ez az egész festve. Tehát ugye a festéknek az anyagszerűsége, az irdatlan tömegű anyag, ami fel lett hordva a vászonra, ez egyfajta, de ugyanakkor az, hogy itt nem egyfajta ilyen expresszionista, vagy tassista, vagy nem tudom én milyen vagdalódzás, vagy küzdelem következik utána a vásznon, hanem hogy minthogyha azt az irdatlan mennyiségű anyagnak a rendbe rakásán munkálkodnék, tehát hogy valamilyen rendszerbe való terelése,
Tehát, hogy itt szemmel láthatóan nem arról van szó, hogy mondjuk fest az ember, és akkor valami megjelenik a képen, és ahhoz kezdek el viszonyítani, és akkor az alakítja tovább a képet, hanem mint egy már a fejedben meglévő gondolatnak tulajdonképpen a kifejezését kellene valamilyen formába. Tehát, hogy mondjam, miközben vannak ilyen érzelmi töltetek ebben az egész folyamatban, ugyanakkor pedig nem tudom elvonatkoztatni magam olyanoktól, hogy mit tudom én, a József Kosszútnak a szék, ugye? Tehát, hogy ott a szék önmagát írja le, vagy a székről egy fotó, a székről egy leírás, és maga a szék. Tehát az önleíró mű bizonyos szempontból, ami a konceptuális tautológia képleteknek egy alapja. Ugye ez a mű önmagát írja le, a kép önmagát írja le, a képbe ágyazódik egy másik kép, ami tulajdonképpen azonos azzal a képpel, de mégsem azonos, mennyiben nem azonos. És akkor azt mondhatnám, hogy amíg ez ugye egy ilyen nagyon hűvös, konceptualista megközelítése ennek a gondolkodásmódnak, vagy fogalomkörnek, ha úgy tetszik, amiben nincsen semmilyen romantikus aspektus, nincs ott ez a fajta lényi gondol, ez a Wittgensteini filozófikus, hogy mondjam, pontokba szedett tétel, ha úgy tetszik, és hát ezt ugye még erősíti azzal is, hogy nem ő ír valamit a székről, hanem mellé teszi a szék szótári... Igen, egy lexikon definíció. Igen. Tehát, hogy még ezzel még inkább azt az általánosítást akarja velünk közölni, ami tulajdonképpen bennem is megvolt, tehát, hogy a fekete négyzeté redukálódó kép, amit sokan nem apostrofálnak direkt mondjuk a képpel, és akkor persze az a kérdés fölmerül, hogy mi a kép, vagyis mi a kép feladata. Az a feladata, hogy mivel itt egy vizuális rendszerről van szó, hogy minél közelebb vigyen minket a valósághoz, minél inkább a valósághoz való viszonyunkat próbálja érzékeltetni. Visszatérnék egy utolsó pontig a festészethez, mert van még egy kulcsfogalom szerintem, ami ezeknek a képeknek a kapcsán megkerülhetetlen, ez talán evidencia is, ugye ez a monokrómia. Tehát valami módon neked a festészettel kapcsolatos vizsgálódásaidnak egyfajta végpontja is a monokrómia. Te hogy látod ezeknek a műveknek a kapcsolatát mondjuk úgy a monokróm festészeti gyakorlatokkal, vagy a radikális festészettel, ami valami módon a képre, mint tárgyra, a képre, mint anyagi adottságok által meghatározott entitásra fókuszál. Mennyiben érzed ezeket a műveket értelmezhetőnek egy ilyen kontextuson belül? Ja, hát igen, ez a monokrómia, ez kétségkívül úgy tetszik konkrét példával, mint hogy az ember a száradó festékbe tud beleragadni. Valahogy így beleragadt ebbe a viszonylatba. Mert ahogy te is említed, ugye, ha úgy tetszik, akkor itt egy ilyen realisztikus aspektus is szerepet játszik, ugye, hogy azért fekete a kép, mert nincs fény. Tehát ugye a sötétben egy láthatatlanná vagy lapuló szituációba kerülő képnél, ugye a fal szürkéje és a kép feketéje közötti viszonylatból ugye létrejön de hát ugye ez a sötétséghez, tehát a fényviszonyhoz köthető realisztikus, ha úgy tetszik, ábrázolásnak a aspektusa vagy megközelítése, hogy lehet-e ezt a fajta viszonylatot apostrofálni úgy, mint egy monokróm állapot, tehát hogy ez egy
olyan valós téri viszonylat, amelyet ilyen szempontból köthetek a festői monokrom viszonylatához. Ez természetszerűleg számomra egy ilyen állandó kérdésként merült föl ebben az időben. Annak ellenére, hogy természetesen főleg ugye a Károly Zsigán keresztül, aki ugye akkor került a főiskolára, ő egy ilyen monokrom programot indított. Ugye a Zsigáról sokat beszéltünk, még a Birkás érdekelt volna, a Birkás Múzeum sorozatával volt-e bármilyen? Tehát ilyen beszéltél arról, hogy a fotókat készítettél akár a szépművészeti vagy egy múzeum. Igen, talán azért, mert hogy nekem a Zsigával volt egy ilyen személyes, ha úgy tetszik, baráti viszonyom, ami viszont a Birkással nem volt. Holott a Birkás az ugye abban az időben ugyanúgy a középiskolában tanított, mint ahogy én oda akkor jártam, de mégsem alakult ki közöttünk egyfajta olyan szellemi viszony, amiben megvitattuk volna ezt a kérdést. Holott igen, ismertem már a múzeumi képei előtt, ugye a 70-es években ezeket a fotófestményeit, ezeket a fekete-fehér fotófestményeket, ahol szintén volt egy ilyen tudod, a festmény a interiőrben. Igen, a kép a képben. A kép a képben fogalom, ugye? Tehát végső soron ezt is nyugodtan nevezhetném valamiféle inspiratív elemnek, ami ebben a dologban közelebb vitt volna ez a fogalomkörhöz. És érdekes módon ezek valahogy nem jutottak eszembe. Például emlékszem, hogy az ő múzeum képeinek a legelső kiállítása aztán 79-ben lehetett. Ott voltam a megnyitón is. Tehát ezek öntudatlanul épülnek be. Öntudatlanul kellett, hogy ez a dolog valamilyen értelemben. Vagy a Tóth Endrének van egy az éjszakai látogatása a múzeumban. Igen, pontosan, így van. Igen. Tehát ezek, hogy mondjam, inkább olyan elemek, amik inkább megerősítették az én elképzelésemet, de nem inspiratív módon voltak jelen. Mint ahogy ugye amikor a Zsiga, ugye Károly Zsigmond ugye egyetemre kerül, akkor én már tulajdonképpen Hollandiában vagyok, majdnem. Tehát ilyen értelemben nekem az ő monokrom programjához nem volt sok közöm. Tehát, hogy inkább megerősítés volt számodra, mint inspiráció. Igen, tehát abban az időszakban nagyon közel álltak egymáshoz időben, tehát ez mondjuk nagyon közeli. De hogy hát erről mondjuk csak ő tudna igazából beszélni, de hogy mi köze volt a monokromnak mondjuk az ő munkájához, ami igazából soha nem volt köthető a monokrom festészethez, ami alapjában véve elég érdekes. Tehát, hogy ő végső soron mégiscsak egy ilyen pedagógiai, historikus aspektusból közelítette ezt a problémát meg, és nem pedig egy ilyen élő, engem is foglalkoztató, mint alkotóként foglalkoztató dolog, hanem ez egy... Nekem még egy záró kérdés jutott az eszembe, ami talán így jól keretezi a dolgot, ami már inkább egy ilyen személyesebb vagy szubjektívebb kérdés, és sok szempontból a nyitó kérdéshez is kapcsolódik, hogy egy nagyon érdekes szituációban vagyunk, hogy egy visszatekintő jellegű kiállítást csinálunk, több évtizeddel ezelőtti műveket veszünk elő és mutatunk be itt ebben a térben. És neked személy szerint, amikor ezek a képek hosszú idő után ki lettek csomagolva, fölkerültek a falra,
milyen érzés volt szembesülni ezekkel a képekkel ennyi idő után, hiszen nem tudom, hogy a hosszú eltelt időben, vagy az azóta eltelt időben hányszor nézted meg ezeket a műveidet, de biztosan érdekes lehetett akár ennek a több évtizednek a tükrében újra ránézni ezekre a képekre. Jó érzés volt, tehát nem volt egy ilyen, nyilvánvalóan, hogyha úgy éreztem volna, hogy ez szellemi értelemben, technikai, mindenfajta viszonylatában olyan radikális mértékben túlléptem rajta, hogy ezzel már nem vagyok képes azonosulni semmilyen értelemben, akkor bizonyára nem született volna meg ez a kiállítás. Úgyhogy nem csak számomra volt egy érdekes kérdés az, hogy most milyen viszonylatba kerülök majd vele, hanem hogy érdekes volt nekem az is, hogy amikor elmentem Hollandiába, akkor úgy tűnt nekem, hogy így a széne pillanatok alatt elfelejtette azt a fajta tevékenységet, amit én itt akkoriban folytattam, és nyilvánvalónak tartom szerintem, hogyha nem lett volna egyfajta ilyen téri visszakanyarodás, ami egy folyamatos kapcsolatot jelentett az országgal, de hogy arra emlékszem, hogy amikor az első 2010-es kiállításom itt volt ebben a galériában, meg a Pári Fotón nyert díj, az tulajdonképpen úgy apostrofált egy csomó ember, úgy apostrofáltak, mint fotográfust. Ami egy ilyen teljesen abszurd szituáció volt számomra, mivel én sose készítettem fényképeket, nem abban az értelemben mondjuk, mint egy fotográfus. Furcsa viszonyom volt mindig a fotóhoz, mert mint médium mindig izgalmas volt, de igazából nem éreztem azt, hogy mint egy fotográfus, aki ezt a nyelvet szervesen. Tehát, hogy ezt most nem tudom, hogy milyen apropóban mondtam, de hogy hogy végül is, hogy én mit gondolok most erről, engem inkább most azt foglalkoztat, hogy mások mit gondolnak majd erről. Talán ezért is hoztam ezt a példát, hogy sokan nem is tudták szerintem, hogy én egyáltalán festettem. De hogy... Véletlenül sok mindent meg lehet érteni abból, amit később csináltál, ha visszamegyünk ehhez a bizonyos ősrobbanáshoz, ahogy fogalmaztál. Vagy az origóhoz, ahogy te fogalmaztál. De igen, kétségkívül mindenképpen szerintem ez lesz majd a számomra a legfontosabb része, vagy a kihívás ebben az egész történetben, hogy mások hogyan fogják ezt a dolgot értelmezni. Nyilvánvalóan itt olyan munkákról van szó, főleg itt a legnagyobb munka kapcsán, amik soha nem voltak még láthatóak, nem volt bemutatva. Tehát elkészültök után szinte... Ez, hiszen igen. Tehát ilyen most jelennek meg azt mondhatnák, hogy ősbemutató, és az ős itt az értelemben szó szerint is értelmezhető. Szóval igen, ez egy jó záró akkor szerintem, hogy ősbemutató. Tehát, hogy egyrészt nagyon régi, másrésztről meg az őse, sok mindennek az őse. Őse is, és akkor az eredet. Na hát, köszönöm szépen, ez jó végszó. Köszönöm.